hallottál már a kollagén csodájáról bőrápolásban és sportteljesítményekben? A kollagén a fehérje egyik fajtája, amely létfontosságú szerepet játszik a bőr, az izmok és az üzletek egészségében. Ahogy öregszünk, a testünk egyre kevesebb kollagén termel, ami a bőr rugalmasságának csökkenéséhez, ráncok megjelenéséhez és az üzletek merevségéhez vezet. Sportolóként különösen fontos, hogy odafigyeljünk kollagén szintünkre. A rendszeres edzés és fizikai megterhelés ugyanis igénybe veszi az izmainkat és üzleteinket, amelynek megfelelő mennyiségű kollagénnel maradnak egészségesek és rugalmasak. A kollagén segíti csökkenteni az üzleti fájdalmat, növeli az izmok erősségét és segít gyorsabban regenerálódni a megterhelő edzésektől. Ráadásul nem csak a sportteljesítményre van pozitív hatása, hanem a bőrünk is hálás lesz érte. A kollagén segíti megőrizni a bőrünk fiatalos ragyogását, csökkenti a ráncokat és javítja a bőr rugalmasságát. Te is törődsz a bőröddel és a sportteljesítményeddel, hagyj egy emojit a kommentben, és oszd meg, hogyan integrálod kollagént a napi rutinodba. Bármilyen kérdésed van a témában, ne habozz, írj nekem, hogyan segít neked a kollagén sportban és a mindennapokban.